Szeretettel köszöntöm csatornám nézőit, hallgatóit. Ebben a mai videóban végre beszámolhatok az argonti ásatások folytatásáról, amelyet ebben az évben a Magyar Természettudományi Múzeum és a Mongol Tudományos Akadémia Régészeti Intézete közösen végez a helyszín Argunt, ahol már 2022-ben volt egy közös ásatás, akkor ugye a Magyarságkutató Intézet és a Mongol Tudományos Akadémia között volt egy együttműködés, ennek a keretében 7 sírt tártak fel a 41 közül, most pedig 6 sír feltárására vállalkoztak a mongol régészek. Az expedíciót majd, ahogy látjuk a helyszíni tudósításból, Ingbolt vezeti, ő ásta 2022-ben is Arguntot, és ugye a 6. számú sírban találták meg azt a maradványt, amelyik az ABA, a magyar ABA nemzetséggel mutatott genetikai egyezés, tehát ebből azt következik, hogy az ABA nemzetség ősei innen Arguntból származtak, amelyik Mongólia vagy Ulánbátortól körülbelül olyan 30-40 kilométerre található. Úgyhogy ez egy nagyon ígéretes ásatásnak tűnik, és Ingbolt nagyon jó meglátása volt, amit majd a későbbi videóban is elmondok, hogy ehhez a 6. számú sírhoz legközelebbi sírokat választottak ki. Úgy gondolja ugyanis, hogy akik viszonylag közel temetkeztek egymáshoz, azok rokoni kapcsolatban állhatnak. Az ásatás egyébként körülbelül szeptember 20-a körül kezdődött, és egy hónapig tart, úgyhogy körülbelül október 20-áig folynak az ásatások. Ezek után ugye a csontokból Neparáczky Endre fog mintát venni, és reméljük, hogy újabb szenzációs eredmények születnek ebből. A helyszíni tudósításból látható, hogy még a munka közepén tartanak, van olyan sír, amit már nagyjából feltártak, van, ahol eljutottak a koporsó fedélig, van, ahol csak a koporsó fedél feletti kövekig jutottak el, volt pedig, ahol ugye még csak a sír tisztítása folyt, viszont találtak néhány olyan sírt, amelyik talán nem volt feldúlva, bolygatlan volt, illetve 2 sír, gyereksír lehetett. Ezt abból tudják a régészek, hogy ott volt egy állatcsont, amelyet általában a gyereksírok felé helyeznek. Ezeket a szokásokat is érdemes majd a későbbiekben alaposan kutatni. Úgyhogy remélem, hogy tetszeni fog ez a videó, amit bemutatok önöknek, és ezúton is köszönöm szépen mind a magyar félnek, elsősorban Neparáczky Endrének és Makoldy Miklósnak, másrészt pedig a Mongol Tudományos Akadémia Régészeti Intézetének munkatársainak, Érekzen igazgató úrnak, Ingboltnak, illetve a feltárásban szerepet játszó minden mongol régésznek. És láthatjuk akkor a feltárást. Hát ők viszonylag ez a kezdetén tart még az ásatásnak. Hát a folyamatot viszont jól követhetjük, hogy hogyan kezdik megtisztítani a sírt. Híres 6. számú sír, amelyet 2022-ben tártak fel, és innen került elő ugye az abáknak a keleti rokona, és a régészek úgy döntöttek, hogy most ennek a közelében tárnak fel még sírokat, pont azért, mert ezek valószínűleg rokoni viszonyban álltak egymással, tehát itt 3 sír kerül feltárásra, és azt remélik, hogy az itteni maradványokból szintén olyan genetikai minták kerülnek elő, amik szintén a magyar hun és ázsiai hun, európai hun kapcsolatot tovább erősítik.
Tehát ezek a sírok, amiket éppen most tárnak fel, és a régészek pedig azt feltételezik, hogy innen is előkerül ez az úgynevezett kamra vagy padmaj, ami majd, és rengeteg lelet, és valószínűleg olyan sír is előkerülhet majd, vagy olyan koponya, ami az abákkal kapcsolatos újabb információt ad. Lehet, hogy ezt is ugye megbolygatták, mert túl nagy volt, és valószínűleg a sírablók tudták, hogy az ilyen nagy sírokban több értékes lelet van. Ezt a sírt valószínűleg nem rabolták ki, legalábbis a régészek azt feltételezik, hogy ezért választották ezt, hogy feltárják. Remélhetőleg ez is egy viszonylag nagy előkelőnek a sírja lesz, és értékes csontmaradványok kerülnek innen is elő. A 28. sírban pedig egy gyereksír, és onnan tudják, mert itt egy állatcsontot látnak, itt látjuk a képen. Ez egy különleges áldozat volt a hunoknál, úgyhogy egy gyerekcsontot fogunk itt találni majd később. Ez is egy nagyon megbolygatott sír, viszont itt már vannak kapanyák. Aha, tehát itt lehet látni a maradványokat, az emberi maradványokat, lehet látni a koporsót, úgyhogy ez már egy elég jól feltárt sír. Én hitugérbors. Ez a 24. számú sír. Хэдэн метр? 3 метр төгөж байгаа. 270 эдээс. Аха тий. Эндээс бас цааш доошоо яваад тий. Энэ одоо дараас чулуун. Доошоо 50 60 см. Энэ хэсгээс нэг ганц нэг одоо энэ модны үзүүрүүд хэсгүүдээс энэ цухуулж байгаа. Тий. Тэгээ энэ чулууг аваад энэний доороос тэр гэдэг моддан устай юм шиг байна. Tehát azt mondják a régészek, hogy körülbelül ez most 2,7 méter mély, körülbelül 3 méternél járnak, de még sokkal mélyebbre fognak menni, hiszen ezek még csak a koporsót fedett kövek. Ez alatt lesz a koporsó fedél, és még ugye lejjebb lesznek a leletek, de sajnos nagyon megrongált sír, ezért nem tudják, hogy mennyi lelet fog előkerülni. A méretek alapján valószínűleg, hogy ez is egy jelentős, magasrangú személy lehetett. Hát Энэ милийн нэг том амар хүмүүхтэй нэг биш байсан. Тэрэн шиг ерөнхийдөө бас хүмүүхтэй биш байсан. Tehát, hogy lehet, hogy itt van még egy ilyen úgynevezett padmaj, vagy kamra. Ezt majd a további ásatás során fogják megnézni.